talán mostantól más lesz, minden esetre egészen más érzés magyarnak lenni ezen a héten, mint a múlt héten volt. Egészen más. Az a tény, hogy tőlünk nyugatra az illiberalizmus hódításban van, és itt nálunk sikerült megszabadulni tőle, sikerült leverni, sikerült elsüllyeszteni ezt a kísérletet, hogy velünk nem lehetett megcsinálni azt, amit a fehér oroszokkal, amit a szerbekkel, amit az oroszokkal, amit nagyon-nagyon sok tőlünk keletre élő társadalommal meg lehetett csinálni, hogy nekünk igenis megvoltak azok a polgári, köztársasági, kulturális alapjaink, amikből meríteni tudtunk magunknak szabadságot, öntudatot, képességet arra, hogy a kezünkbe vegyük a történelmünket. Ez hatalmas dolog.